Ezen a palacsintát főz. Ja, igen. Rakok hozzá majd ilyen csokis Meglepány. dolgot. Az óceánparti kis villában az itteni nemzetközi társaság hatására minden reggel amerikai palacsintával indul, illetve friss pékáruval. Mellekvarra leszed? Igen. Milyen jó az a kenyér? Nagyon puha. Ez még normális. Ja. Nézd kamera. Majd beérve a városba egy halászlé vagy zöldségleves, és valamilyen helyi sör kerül a terítékre. Ez bableves. Ja. Zöld bableves. És a helyi ételek után hamarosan a jellegzetes helyi járművekkel is találkozunk az utcákon. A klasszikus sárga villamosok mellett ilyen vörös változatok is járnak. Ezeket az öreg járatokat nem ugyanaz a közlekedési vállalat üzemelteti, hanem ők a hop-on-hop-off kötött pályás változatai, amelyekre külön jegyet kell váltani. Az egyik állomásuk épp itt van a Kereskedők terén, aminek egyik végében az Auguszta utcai diadalív áll, míg a folyó irányában első József király lovasszobrát látjuk. A diadalív köti össze ezt a folyóparti teret a feljebb található Rosszió tér felől érkező sétáló utcával. A jellegzetes fekete-fehér mintás burkolatú kis utca házainak földszintjén végig boltok és éttermek vannak, és persze néha furcsa mutatványosok, mint ez a kicsit tájidegen Indián. Egy sarokra áll a megépítése óta komoly hírnévnek örvendő Santa Giusta felvonó, ami a magasabban fekvő Carnot térre vezet. Hogyha innen visszasétálunk a diadalív felé, megnézhetjük az egyik kedvenc helyemet Lisszabon belvárosában, a városi folyópartot. Először ismét kijutunk a Kereskedők terére rajta a lovasszoborral, vagy végül az utunkat már csak egy zebrás átkelő keresztezi. A parton aztán megpihenhetünk kicsit a kőből faragott ülőhelyeken, míg a látóhatáron felsejlik a több mint 2 kilométer hosszú és a folyót 70 méter magasan keresztező április 25-e híd. Alacsonyabb vízállás esetén egy kis lépcsőn le is sétálhatunk a homokba közvetlenül a vízhez. Ilyenkor láthatóvá válnak a meder alján lévő nagyobb kövek és a kisebb sziklák is, melyek máskor teljesen rejtve maradnak. Odébb a lépcsős folyóparton pedig kényelmesen meg is uzsonnázhatunk, mielőtt folytatnánk a városi felfedező utat. Úgy döntöttünk, hogy a híres domboldali siklók nyomába eredünk, és közben kicsit kevésbé központi utcákat is felfedezünk. Itt azon nincsen villamos. Hanem várnak. A kezdeti bizonytalanság után aztán kiderül, hogy az Elevador da Bica nevezetű sikló van a legközelebb, úgyhogy célba is vesszük. Viszont útközben váratlanul egy utcán ücsörgő helybélibe botlunk. Aztán nem sokára megtaláljuk a meredeken futó síneket, nagyjából a siklóvonal közepetáján. Lehet, hogy le kéne mennünk, és nem tudunk rá felszállni, hogyha akarunk vele utazni. Mert hát itt nincsen ugye megállója, hanem csak fönt van, meg lent. 245 méteres hosszúságával ez a vonal a második leghosszabb sikló a háromból, és egy körülbelül 12 fokos emelkedőn megy fel. Amikor épp nem jár, ő magában az utca is sok fotóst megihlet. Miért is hagynánk ki a kötelező selfie-t? Az állomáshoz közeledve aztán meg is pillantjuk az egyik kissé kidekorált kocsit. Majd mi magunk is a bejárathoz sétálunk, és felszállunk a szép sárga graffiti-mentes párjára. Vigyünk rá előre. Ide. Ide? A
sikló járművei úgynevezett passzív kocsik, azaz a földön látható középső sínben futó kábel mozgatja őket, és a szerelvények egyszerre járnak fölfelé és lefelé. A fenti áramszedők csak a benti és kinti világításért és az egyéb berendezések áramellátásáért felelősek, nem pedig a kocsi mozgatásáért. Ahogy látjátok is, a kocsi elején van egy kis lámpa, ami menet közben világít. Hogyha a fenti megállónál villamosra pattanunk, pillanatok alatt visszajutunk az Augusta utca környékére. Sőt, tovább haladva Lisszabon legrégebbi városrészében, az Alfama negyedben kötünk ki. Itt a folyóparthoz közeli, az éttermeiről is híres kis sétáló utcán találjuk az úgynevezett Tüskés házat. Ez a ház, amit velem szemben látok, első ránézésre úgy néz ki, mintha csak simán ilyen kockás mintás lenne, de ha megközelítjük, akkor látjuk, hogy ezek igazából valódi piramisok, amik 3 dimenzióban kiállnak a falból. Itt talán látjátok, hogy amik messziről csak kockáknak tűntek, azok valójában 3D-ben kiálló kis piramisok. És hát a reneszánsz palota mellett még más érdekes csempézett házfalakkal is találkozunk a környéken. Mint például a most bal oldalunkon látható kék mintás homlokzatú épülettel. Fölmegyünk oda, mert kíváncsi vagyok, hogy... Mert alig várom, hogy lesz, hogy mi van. És így is lesz, a következő epizódban még beljebb megyünk az Alfama negyedbe, fel a várba és a város legmagasabb pontjára. Hogy ne maradj le semmiről, iratkozz fel a csatornámra és tarts velünk akkor is!